Sziasztok! Ebben a Miket ettünk videóban kizárólag reggelikre és vacsorákra fókuszálok, és azon belül is inkább az ilyen pirítósok, meg a tortillák, amiket mi itt az elmúlt időszakban fogyasztottunk. Amiatt is szerettem volna most egy külön videót ennek szánni, hisz a rendes Miket ettünk videókban nem nagyon szoktam mutogatni ilyen reggelis étkezéseket, vagy akár vacsorát is. Egy pár héttel ezelőtt megkérdeztelek titeket, hogy ti mit szoktatok, vagy milyen típusú reggeliket, vacsorákat szoktatok fogyasztani, és a legtöbb szavazat az leginkább amúgy az ilyen hideg reggelik, vacsorákra esett. Ez alatt értem azt, hogy felvágottak szendvicsek, tehát nem feltétlenül azt teszitek vacsorára, ami megmaradt ebédről, hanem inkább hideget fogyasztotok. És ezért is gondoltam, hogy akkor azokat, amiket mi fogyasztunk, egy kicsit bekategorizálom, és ebben a videóban leginkább ilyen toastok és tortillák fognak szerepelni. És az elmúlt időszakban én is megpróbáltam odafigyelni arra, hogy ezek változatosabbak legyenek, hogy nem mindig ugye csak zapkását tegyünk reggelire, vagy hogy ne feltétlenül a felvágottakat tegyük, tehát főleg amik ilyen nagyon feldolgozott felvágottak, és hogy csináljak saját magam felvágottat. Az egyik, vagy hát pár ilyen bevásárlós videóban már említettem, hogy most a csirkemellből most már jó pár hete saját magam csinálok felvágottat, és ezt nem kell semmi bonyolultra gondolni, hogy ez hogyan is néz ki, de ebben a videóban gondoltam, akkor kezdjük ezzel, hogy itt ezt megosztom veletek, hogy én ezt hogyan is csinálom. Nagyon sok videót néztem annó arról, hogy hogyan lehetne itthon házilag felvágottakat készíteni, de nekem nem annyira tetszenek azok a verziók, ahol a csirke mellett így le kell pürésíteni, és akkor ilyen hengerformába formázni, hogy úgy nézzen ki, mint a csomagolt felvágott a boltban. Nekem nem ez volt a vágyam, hogy valami ilyesmit fogyasszunk, úgyhogy ezért gondoltam, hogy ezt én teljesen leegyszerűsítem, és csak az a lényeg, hogy csirke mellett fogok megfőzni, kisütni és befűszerezni. Ennyi, semmi extra, és ezzel is inkább csak azt akarom elérni, hogy úgymond 100% csirke mellett fogyasszak, tudjam azt, hogy mivel van befűszerezve, ne legyen tele tartósítószerrel, és ezért heti egyszer most már szinte tényleg egy ilyet biztos, hogy mindig megcsinálok. Ez nem jelenti azt, hogy nem veszünk már felvágottakat, mert azért szoktunk, hisz meggyorsítja a folyamatot, de sokkal jobban odafigyelek arra, hogy mennyi a hústartalom, kevesebb tartósítószer legyen benne. És ezért is van az, hogy ebben a videóban, amiket hoztam ötletek, nem feltétlenül egy ilyen párizsis, vajas kifli lesz, hanem inkább egy kicsit kreatívabb, de egyszerű reggeli és vacsora ötletek. Na de azt gondolom, hogy elég volt így a bevezetőből, biztos már kíváncsiak vagytok nagyon. Remélem, hogy ez is így tetszeni fog, hogy most csak külön veszem így a reggeli vacsora ötleteket, mert természetesen szeretnék majd jönni egy másik kategóriával is, ahol esetleg kifejezetten csak a tojásos reggeli vacsora ötletek fognak szerepelni. Na de ne szaladjunk ennyire előre, akkor kezdjük azzal, hogy hogyan is készítem ezt a csirkemellet. Mint mondtam, ez semmi extra, a lényeg, hogy egy jó sós vízbe beleteszem ezt a 2 nagy darab csirkemellet. Természetesen van, hogy le kell külön vágni azt a kisebb részét, de azt is ilyenkor ki szoktam főzni, és a lényeg, hogy mint amikor húslevest is főzöl, leszedem a habot. Egy ilyen 35 percig szoktam általában főzni a csirkét, és akkor utána megcsinálom ezt a keveréket hozzá, ami só, fokhagyma, granulátom, piros paprika, és ennél a verziónál kakukkfüvet raktam bele, illetve egy kis olívaolajat, és ezt így szépen elkeverem. És utána, miután egy picit kihűlt már a csirke, én akkor szoktam bekenni ezzel a páccal, nem tudom, 10-15 percig hagyom rajta, és utána rakom a forró serpenyőbe, és tényleg csak 1-2 percig sütöm meg mindegyik oldalát, amennyire csak lehet. Nem az a lényeg, hogy itt most ezt percekig süsd, hisz már készen van a csirke. A lényeg, hogy ez a fűszer, ami rajta van, ez egy kicsit rásüljön, és ennyi. És amikor kihűlt, akkor szépen lehet szálni. Tehát amint láthattátok, semmi extra, de majd fogjátok látni, amikor felszelem. Szóval, az első 2 szendvics, ami készülni fog, az egy lazacos,
cottage cheese-es, kapribogyós, uborkás szendvics, a másik pedig egy humuszos, cukkinis és spenótos szendvics lesz, amit csinálok így előre, hogy az uborkát meg a cukkinit azt felszelem ilyen viszonylag vékonyabb szeletekre, a cukkinit azt kisütöm mindkét oldalon, addig az állagig, amíg úgy érzem, hogy megfelelő, és ezt egy picit megsózom, és akkor az egyik szendvicsre fog kerülni cottage cheese, lazacszelet és uborka, a másikra pedig cottage cheese, kapribogyó, meg egy kicsit a kapribogyónak a leve és a lazac. Az a jó ebben a szendvicsben, hogy egyrészt odafigyelsz arra, hogy a fehérjebeviteled is meglegyen. Tisztában vagyok vele, hogy a lazac nem a legolcsóbb dolog a világon, de hogyha szereted, akkor néha napján egy ilyet meg lehet engedni. Most én sem veszek ilyet minden héten, de nagyon finom, nagyon szeretjük, olyan kis frissítő kis szendvics. És a másik szendvics, ami készülni fog, az meg egy humuszos alap. Most itt kivételesen kész humuszt vettem, de mint tudjátok, szoktam már saját magam is csinálni, hogyha találok csicseri borsót a boltban. De a lényeg, hogy az egyik szendvicsre fog kerülni, vagy hát mindkét szendvicsre kerül spenót, de az egyikre csak cukkinit rakok, és a másikra fog kerülni, mint láthatjátok, itt még kész bolti csirke mellett vettem felvágottat, azt rakok rá egy-két szeletet, és így megy rá a cukkini. Tehát lehet ezt húsosan is enni, hogyha szeretnétek. És ez is egy picit változatosabb és más, mint egy megszokott szendvics. És akkor ezt most még a következő este is ettük, hisz meg lett bontva a cottage cheese is, meg lett bontva a lazac is. Ilyenkor igyekszünk ezeket elfogyasztani, hisz főleg a lazac az hamar meg tud romlani. A következő két étel azok tortilla alapú szendvicsek, vagy tortillák lesznek, nem tudom, hogy mondjam, de itt is például a humuszt, meg a maradék cukkinit fogjuk majd felhasználni, illetve van ajvár, meg mozzarella és a csirkemell, amit csináltam. Amint látjátok, nagyon szépen lehet szelni másnap. Én amúgy másnap szoktam elkezdeni felszelni, mert szerintem a hűtőben jót tesz neki az, hogy egy kicsit megkeményedik, és akkor így szépen lehet felszelni. Amilyen vékonyra szeretnéd, most nekem ilyenre sikerült. És akkor csinálok egy ajváros alapot egyszer, erre kerül majd csirkemell, meg mozzarella az egyikbe, és csak annyit csinálok, hogy mindkét oldalát a serpenyőn egy pár pillanatig, amíg egy kicsit megbarnul a tortilla, addig sütöm, tényleg nem kell percekig sütni, hisz csak az a lényeg, hogy megpiruljon. És akkor a másik, az pedig humuszos alap, és ebbe kerül ugyanígy cukkini, meg csirke. És természetesen, amik vannak itthon zöldségek ilyenkor, azt pluszban szoktuk hozzá enni, hogy még több zöldségbevitel legyen, de így ilyen kis kényelmes kis szendvicsek lesznek. Egyszerű, de nagyszerű. Ezen a napon egy tonhal keveréket állítok össze, kicsit hasonlít ahhoz a csicseri borsóshoz, amit szoktam csinálni, annyi, hogy ebbe került kukorica, lilahagyma, uborka, majonéz, kicsit citromlé, meg természetesen sóbors. Ezt jól összekeverem, és akkor ezzel fogom megtölteni majd a tortillát. Ami jó ebben a keverékben, hogy nem csak tortillát tölthetsz meg vele, hanem
toastra is teljesen jó lesz, ezt majd a végén láthatjátok, hogy így is lesz fogyasztva. És akkor emellett fog készülni még egy halál egyszerű pestós paradicsomos mozzarellás toast, tehát szerintem az a legegyszerűbb dolog a világon, de mégis annyira jó ízeket ad egybe. Aki szereti a pestót, tudja, hogy miről beszélek, tehát egy tényleg nagyon finom, intenzív íze van, és elmaradhatatlan a bacon szerintem, az egy nagyon jó kis ropogósságot ad neki, miután ugye kisütöttük, de természetesen húsmentesen is lehet fogyasztani. Az a jó ezekben a kis, most nem azt mondom, hogy receptekben, inkább ötletekben, amiket itt mutatok, hogy tényleg lehet rajta változtatni, ezek inkább ilyen inspirálóak, hogy ha esetleg már unod a párizsis vajas kiflit, hogy akkor valami mást enni, esetleg ez ad ötletet neked arra, hogy te ezt hogyan szeretnéd elfogyasztani, vagy hogy hogyan csináld egy kicsit változatosabbá a reggeliket meg a vacsorákat. És akkor az utolsó, amit az előbb is említettem, ez a csicseri borsós keverék, ez egy nagy kedvenc nálunk. Itt is még a maradék spenótot használtam fel, amit vettem az előző szendvicsekhez. Ehhez, ami a kulcselem, szerintem a tahini. Múltkor is sokan kérdeztétek, hogy a tahinit mivel lehetne helyettesíteni. Hát nem azt mondom, hogy nem lehet helyettesíteni, hisz ez szezámpaszta, de hogyha azt szeretnéd, hogy egy krémesebb állag legyen, akkor humuszt raksz bele, tehát hogy csicseri borsó krémet igazából, és akkor egy hasonló krémes állagot elérsz, viszont az íze nem lesz ugyanaz, és nagyon fontos elem. Most már viszonylag sok helyen be lehet szerezni, és ez egy tényleg nagyon jó kis keverék, ezt spenóttal meg paradicsommal esszük, a tortillába jól beletekerem, és a magyar zászló színeit kapjuk meg kb. Majd látjátok, amikor félbevágom, és ezt is épp, hogy csak egy percig sütöm mindkét oldalon magas hőfokon, hogy a tortilla lap kapjon egy kis ízt, mert így sütés nélkül én nem annyira szeretem fogyasztani, tehát kell, hogy egy kicsit meg legyen sütve mindegyik oldal, szerintem úgy a legfinomabb. És akkor itt látjátok, hogy hogyan is néz ki belülről. És akkor itt a végén még mutatom, hogy a maradék csirkét, meg ezt a maradék csicseri borsot hogyan is fogyasztottuk el, kis toastra került minden. Ez lett volna akkor a videó egyelőre ezekkel az ötletekkel. Amit még itt a végén szerettem volna kérdezni, hogy mivel láttátok, hogy többször is használtam tortillát, és itt leginkább a végén használtam ezt a nagyot a csicseri borsós krémhez, tudtok-e mondani olyan tortillát, és most nem házi tortilláról beszélek, hanem amit a boltban lehet venni, ami nektek bevált, és könnyen lehet feltekerni, mert amit láthattátok a videóban, ez a Lidl-ös tortillalap, ez olyan könnyen törik, és nem ilyen kicsit rugalmasabb, hogy szépen meg lehessen formázni ezt a burrito formát. Tehát, hogyha van egy jó tortilla, amit ti szerettek venni, és ezt meg lehet így formázni, akkor írjátok meg, légy szíves már, hogy hol veszitek, mert ezért már inkább elmennék valahova, mint hogy a Lidl-öset vegyem, mert annyira nem vagyok vele megelégedve. Tehát amikor csak félbehagyjuk, akkor teljesen oké, de hogyha így fel szeretném tekerni, és így megsütni burrito formába, nem a legjobb, mert eltörik a vége, és akkor ott meg kihullanak a dolgok. Szóval ez az egy negatívum van ezzel a Lidl-ös tortillával. Remélem, hogy tetszett ez a videó, és hogyha szeretnétek, hogy legyenek még ilyen reggelis, vacsorás videók is, akkor mindenképpen írjátok meg kommentben. Addig is megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!